Na hát jó reggelt kívánunk mindenkinek, sziasztok! Ismét! Folytatódik a 7.30, a Jövő TV reggeli műsora. Itt van velünk a stúdióban Lengyel Szilvia, az Ökopolisz Alapítvány társelnöke. Szia Szilvi! Jó reggelt! Régóta ismerjük egymást, úgyhogy tegeződni fogunk a műsorban. Az Ökopolisz Alapítvány nemrégiben Élet a járvány után címmel indított fiataloknak szóló pályázatot, és ennek kapcsán fogunk veled beszélgetni az elkövetkező időben. Miért gondolta úgy az alapítvány, hogy most itt a járványhelyzetre való tekintettel pont a fiataloknak indít egy ilyen pályázatot, és mi az a pályázat egyébként? Hát én azt gondolom, hogy mindannyiunkat azért megvisel ez a járványhelyzet, és úgy elgondolkodtunk, hogy hát vajon ez a fiatalokat hogy érintheti, miután azért azt lehet tudni, hogy a 10-24 éves korosztályban majdnem 1,5 millió fiatal van Magyarországon. Tehát ez egy igencsak jelentős réteg, akik most talán így az életük vagy a generációjuk legnagyobb kihívása előtt állnak. És érdekelt minket, hogy ezt hogyan élik meg, milyen átalakításokat, változásokat terveznek az életükben, hogyha lezajlik ez a járvány, fognak-e valamit másképpen, fognak-e valamit zöldebben csinálni. És hogy miért érdekelt minket pont az, hogy ez a 1,5 millió fiatalnak a képviselői majd mit gondolnak? Azért, mert igazából egy pár év és ők formálják majd igazából az országot, meg a világunkat, tehát én azt gondolom, hogy figyelni kell a véleményükre. És ezért várjuk kíváncsian, hogy milyen pályaművek fognak majd érkezni erre a most egyébként még ugye futó és nyitott pályázatra. És inkább az, hogy lefoglalják a fiatalokat ebbe a nehéz helyzetbe, vagy inkább az, hogy felelős gondolkodás, vagy a zöld gondolatoknak így a jövőre való felkészítését, vagy térnyerését gondolták így nagyobb célként? Hát az Ökopolisznak mindig is fontos célja volt, illetve alapvető célja az, hogy a zöld gondolatot terjessze és minél szélesebb körben szórja, tehát egyértelműen fontos számunkra, és azokat a pályázatokat előben is részesítjük, ahol a fenntarthatóság és a zöld gondolat, illetve olyan típusú aktivitások lesznek, amik ezt segítik elő. Viszont azért gondoltuk, hogy most igazából őket célozunk meg, hogy megkérdezzük őket, mert ők most egy olyan élethelyzetben vannak, hogy elkezdték ezt az online és távoktatásos tanulási formát, és igazából én azt látom, hogy sehol nincs olyan csatorna, ahol igazából így az érzéseikről van szó. Tehát itt most folyamatosan egy olyan krízisben vannak, hogy ebben a megváltozott helyzetben ugye az iskola is, a szülők is valamilyen módon számon kérnek tőlük. Mi meg viszont szerettünk volna egy kicsit a másik oldalra menni, és azt elérni, hogy mutassák meg az érzéseiket, tehát hogy mi az, amit ez a helyzet okozott, vagy előidézett bennük, elindított bennük. Mi a pályázati határidő, ameddig be lehet nyújtani a pályázatokat, és milyen formában? Tehát mik azok a formátumok, amiben elmondhatják az érzéseiket? Igazából nincsen műfaji megkötés. Lehet egy blogbejegyzéssel, egy plakáttal, videófilmmel, egy mimmel, vagy lehet slammelni is, tehát nagyon tág a lehetőség. Egyébként ennek vannak mondjuk ilyen terjedelmi korlátai, de ezeket leírtuk a honlapunkon, és egyébként május 10 a beadási határidő, és az összes részlet az megtalálható a pályázat.ökopolisz-alapítvány.hu oldalon. És még az a kérdésem ezzel kapcsolatban, hogy ugye említetted ezeket a zöld dolgokat, hogy szerinted ez egy vészjelzés? Tehát ugye az elmúlt időszakban azért nagyon sok olyan környezeti externália volt, amit láthattunk úgymond ilyen figyelmeztető jelként, hogy azért lehet, hogy ahogy most megy az élet, úgy talán nem tudjuk folytatni. Szerinted a koronavírus is ezek közé sorolható? Igen, én azt gondolom, tehát hogy ez egy ilyen tényleges fordulópont lehet az életünkben. Itt látjuk azt is, hogy igazából párhuzamot lehet valamilyen módon vonni a klímaváltozás témájával kapcsolatosan, mert igazából most átéljük azt, hogy milyen az, amikor egy külső körülmény határozza meg az életünket. És ugye a zöldek már nagyon régóta hívják föl a klímaváltozás viszélyeire a figyelmet. Most tulajdonképpen más okból kifolyólag, de ezt, ugyanezt éljük át, hogy milyen az, amikor megváltozik a világ körülöttünk. És ugye az is köztudott tény,
hogy a klímaváltozás egészségügyi hatásai között a járványok azok, amelyek nagy számban és sűrűbb gyakorisággal elő fognak fordulni a jövőben. Tehát, hogy igazából ez azért erős vészjelzés. Szerinted mi lehet az a pozitív változás a szokásainkban, amit elhozhat ez a koronavírus járvány, akár a hétköznapjainkban, akár az oktatásban, akár a munkába menetelünkben, a munkavégzésünkben, mi lehet az, ami így pozitív hatással lesz a jövőre, vagy mi az, amit megtartunk ebből? Szerintem az első és legfontosabb az, hogy mindenki gondolja át az életét, és számtalan jelét lehet már látni annak, hogy azért a környezettudatosság az így előtérbe kerül szerintem az embereknél, és egyre több mindent próbálnak takarékosabban, visszafogottabban megoldani. Hát most a kérdés egyébként ugye mindannyiunkban az, hogy ez mennyire fog megmaradni, hogyha ez a járvány lecseng. Tehát visszatérünk-e egyébként az eredeti, tehát hogy az eddig folytatott életmódunkhoz, vagy pedig tényleg megtanuljuk ebből a leckét, és akkor tudunk változtatni. És a pályázat keretében is igazából ez a fő ilyen mozgató kérdésünk, hogy igazából mi az, amit változtatnak a fiatalok az életükben a járvány hatására. Itt a műsor közben futott néhány promóció, ami már reklámozta ezt a pályázatot. Ebben ismert emberek, színészek, különböző videósok, vloggerek szólaltak meg, és hát buzdítják arra a fiatalokat, hogy pályázzanak. Hogyan tudtátok megnyerni például Penke Bencét vagy Trunk Tomit, vloggert magatoknak? Igazából ez nem volt nehéz, ugyanis akik ezekben a kampány kisfilmekben szerepelnek, mindannyian környezettudatosan élnek és elkötelezett zöldek. És igazából mi két dolgot néztünk, amikor terveztük ezt a kampányt, hogy aki szerepel benne és akit felkérünk együttműködésre, annak meglegyen ez a zöld tudatossága, illetőleg közel álljon a célcsoporthoz és ismert legyen köreikben. Én azt gondolom, hogy abszolút sikerült jól kiválasztani azokat, akik szerepelnek itt ezekben a filmekben. Mert ugye a Trunk Tomin és a Penke Bencén kívül szerepel még a Vászonzsákos lány néven szereplő Antal Évi, aki szintén blogger, illetve Harsányi Bencét kerestük még meg, ő pedig a Momentán társulatnak igazából az alapítója, de mondjuk Penke Bence is ennek a társulatnak a tagja. És hogyha csak itt a celebekre még rákapcsolódva, hogy ők lesznek végül a zsűriben is, vagy ki lesz ez a bíráló bizottság, aki majd dönt, ugye azt láttuk, hogy vannak különböző értékes nyeremények, amiket lehet nyerni a pályázóknak, de ki fogja eldönteni, hogy mik a legjobb pályázatok, és mik azok a szempontok, ami alapján mérlegelni fognak. Hát egy zsűri fogja valóban, és még ezt nem szeretném elárulni, még felkérés alatt van, de igazából hasonló szemlélet alapján áll össze ez a csapat is. Mennyien pályáztak egyébként eddig, vagy az elkövetkező időszakban? Mennyi pályázatot vártok? Mi az, amitől azt tudjátok mondani, hogy ez a kampány sikeres volt? Nem tudok erre egy számot mondani, mert igazából folyamatosan jönnek a pályázatok, meg hát ugye a határidő az még odébb van. Mi azt gondoljuk, hogy ha ilyen érezhető tömeget sikerül megmozgatnunk, akkor már elértük a céljunkat, felhívtuk erre a dologra, meg erre a változásra figyelmet. Illetve még egy dolgot szeretnék elmondani, hogy maga az egész kampány az úgy épül föl, hogy május 10-ig lehet pályázni, és a zsűri majd három életkorban, vagy korcsoportban fogunk díjakat megítélni, a zsűri mind a három korcsoportra fog díjat meg kiválasztani, vagy díjazottat, viszont utána, ahogy beérkezett az összes pályázat, nyilván elindítunk egy közönségszavazást. Tehát a nagy közönségnek is lesz lehetősége arra, hogy közönségdíjasokat válasszon. És ez ugyanúgy minden korosztályban. És így a 10-től 14-ig, 14-től 18-ig, illetve 18-től 24 éves korosztályban lesznek majd ugyanilyen közönségdíjazottjaink. Pályázatokban azért mindig fontosak a nyeremények is. Erre mit tudsz elárulni, miket vihetnek haza a győztesek? Hát itt meg igyekeztünk olyan ajándékokat, vagy olyan díjakat kitűzni, ami mondjuk a korosztálynak itt most éppen
kedves dolga. Például a mondjuk ilyen vezeték nélkül fülhallgató, fejhallgató, bluetoothos hangszóró, akkor van kerti medence például, roller, okos óra, tehát ilyen típusú ajándékok vannak, és van egy ilyen unortodox megoldása is ennek a pályázatnak az ajándékok terén, vagy a díjak terén, hogy nem határozzuk meg azt, hogy a, mondjuk a 10-14 vagy a bármely korcsoport mondjuk ez a díj, hanem ebből a palettából, amit én most felsoroltam nektek, ebből minden nyertes, illetve közönségdíjazott tud választani. Tehát igazából ezt is tehát szeretnénk azt elérni, hogy ne olyan valamit nyerjen meg, ami már esetlegesen van otthon neki. Vagy ne olyat nyerjen, amit egyébként soha az életben nem fog használni, hanem tudja kiválasztani azt, ami igazából neki most a legtöbbet segítene. És ez egy, igazán nem találkoztunk még a pályázatok tekintetében ilyen megközelítéssel, de mi úgy gondoltuk, hogy ezt most kipróbáljuk. Hát őrs, szomorúan kell konstatálnunk, hogy akkor mi már kiestünk ebből a korosztályból. Én még beleférek. Te még pont beleférsz, akkor te még rárepülhetsz a rollerre és az okos órára. Én már sajnos bénycsataló vagyok ebben a tekintetben, de nyilván mindenkit, aki nézi ezt az adást, arra buzdítunk, hogyha beleesik ebbe a korosztályba, akkor természetesen pályázzon és induljon az értékes nyereményekért. És hogyha esetleg az okos órát nyeri meg, és szeretne cserélni valamit, akkor tudjátok, hogy hol tudtok majd engem keresni. Lengyel Szilviának, az Ökopolisz Alapítvány társának, nagyon szépen köszönjük, hogy eljöttél hozzánk a stúdióba, és hogy beszélgettünk erről a pályázatról. Rövid szünet, után folytatjuk. Nagyon sokat gondolkodom azon, hogy mikor és hogyan fog majd újraindulni az élet, majd hogyha ennek az egésznek vége. Nagy leállás után a nagy újraindulás nagy lehetőségeket is jelentett. Talán ezután jobban fogjuk tudni értékelni a kapcsolatainkat és a környezetünket. És nagyon kíváncsi vagyok, hogy miután most megtanultuk, hogy csak a legszükségesebb dolgokat vegyük meg a boltban, illetve hogy autó használata nélkül is el lehet intézni korábban elintézhetetlennek hívott dolgokat, hogy ezek kitartanak-e a vészhelyzet után is. És te? Miken gondolkozol? Hogy vagy? Mit csinálsz meg másképp, hogyha ennek az egésznek vége? Írj, rajzolj, forgass vagy játszd el! A felhívás részleteit a pályázat.okopolisalapítvány.hu oldalon találod.